Köszöntelek, legyen szép napod! Ebben a rövid videóban egy újabb terméket mutatok be. Ez egy saját vásárlású termék, nem reklámnak szántom, meg semmi ilyesmi, hanem ez csak simán én a saját használatomra lett rendelve vagy vásárolva. Mind a kettővel vásárolva is lett, meg rendelve is, úgyhogy nem húzom a szót. Most érkezett meg, tehát teljesen új az élmény, ide nem készítettem semmilyen vágóeszközt, meg semmit, tehát itt a kezdetleges műhely alapban forgatom a videót, amint látszódik itt a háttérben. Tehát nem is akarom húzni tovább a szót, hanem mutatom a terméket. Ez egy 1000 mAh-os powerbank. Hát ennek, hogy még kellett nekem most a powerbank, hát az, hogy amik voltak powerbankok, azok vagy nagyon, hát hogy mondjam, tehát nagyon, úgy mondom, hogy nagyon gagyik voltak ahhoz képest, tehát ehhez képest azok is működnek még rendesen meg, tehát semmi baj velük olyan téren, csak kellett egy nagyobb teljesítményű powerbank, meg egy kicsit, hogy jobb minőség, tehát a töltés véget, de mivel hogy én napelemmel töltöm ezeket a powerbankokat, tehát jó kell, hogy legyen, hogy jó tudja felvenni a előállított energiát. És ahogy láttam a többieknél, ott egy kicsit ez problémás, persze működik rendesen, tehát semmi baj velük olyan téren. Oké, akkor visszatérve erre, miért választottam ezt? Hát ez egy, úgy mondom, hogy ebbe a fajtákba még, hogy akarom mondani, tehát ez egy ilyen átmeneti powerbankot képez, a micro USB meg a USB-C töltő ajzat között, tehát ez úgy van végső sorban, hogy USB mikróval is lehet tölteni, meg USB-C-vel is lehet tölteni. Hát még most egyelőre itt nekem van mind a kettő zsinórzat, de viszont már nem akartam kimondottan csak ezt a micro USB-seset venni, tehát a micro USB töltő bemenetet, vagy bemenettel rendelkező powerbankot, hanem hogy rajta van a USB-C lényegiben. Tehát az egy az, hogy nagyobb sebességgel való töltést tud eredményezni. Hát az adatokat, ahogy szoktam mondani, azt majd pontosan leírom a leírásba. Most lényegében itt én kicsomagolom, meg amit tudok, azt elmondok róla, amit idáig én is megtudtam róla. Tehát lényegében akkor én ezt így kicsomagolom, először is itten szépen itten kiszedjünk, úgy, itt elvágtuk ezt a kis cinkét, nem vágtuk el, úgyhogy tényleg nem hoztam semmit, mert most jött, azt én leültem ide kamerázni, tehát pont nálunk volt a kamera, én így szoktam, tehát én nem szoktam így készülgetni vagy valami, tehát én egyből, ahogy jön, tehát avval az élménnyel, ahogy jön a cuccén, akkor azt egyből levideózom, tehát nem akarok így különösebben készülgetni, ilyen adatokkal meg akármi. Meg végső sorban én ezt tényleg vaktából vettem meg, csak hogy rendeltem meg. Oké, hát kinyitottam a tetejét, akkor itten ki lehet venni majd ezt a powerbankot, így, hoppá, így. Az benne van egy ilyen fajn kis dobozkába, de még én ezt elsőnek így vissza is teszem, mert valamit én ezen elfelejtettem mondani. Tehát az a lényeg benne, hogy amikor így megvan ez a doboz, ez egy nagyon fajn kis doboz, tehát itt ki lehet nyitni az elejét, benne van a számla, és akkor
Itt meg lehet látni, tehát egy ilyen kis mágneses dobozba van. Oké, akkor menjünk tovább, majd utána mindjárt mondom az adatokat is, csak hogy körülbelül hogy van a csomagban. Így, a csomagban itten, ebben már nincsen benne semmi. Hát az dobozon azért elmondom, hogy milyen adatok vannak. Ide az van írva, hogy Powerbank 1000 mAh-os ABS. Hát aki tudja, az tudja, hogy mit jelent. Majd én megnézem. Akkor van olyan 2,5 amper. Itt a méretek vannak rajta. Tehát a méretek fent vannak rajta, hogy milyen méret. Ez 13,9x 6,9x 1,6 a nagysága. Származási hely az Kína, tehát kínai gyártmány. Igen, és azt el is felejtettem még itt már mondani, hogy ez a Grundig márka. Hát, és akkor úgy van írva, hogy for a good reaction. Nem tudom, aki tudja, az majd kiolvassa. Ott van, tehát itt van a felirat. Oké. Hát így úgy mondom, hogy így ahogy nézelődtem is én. Hát így mondom, hogy hát én sem veszek csak úgy hülyeségből valamit igazság szerint. Tehát előttem már ezt a márkát használták, és hát meg voltak vele elégedve idáig legalábbis. Majd itten a videóban meg úgy lesz, hogy én ezt használni fogom, most bemutatom, és akkor majd egy idő után majd elmondom róla a véleményemet, hogy szuperál, vagy hogy működött eddig. Na mindegy, az a lényeg benne az egészben, hogy itt még vannak adatok, azt megpróbálom elmondani. Input, a kimenet, vagy input? Várjunk már, most én mit akartam én mondani. Igen, az input, a kimenet, az van neki kettő, igen, input. Hát most bezavarodtam. Igen, input, a bemenet, na. Oké. Na szóval a bemenet, az 2 USB, tehát ez a micro USB résszel lehet tölteni, ahogy mondtam, meg a USB-C-vel lehet tölteni. Most én azon gondolkoztam el igazság szerint, hogy az USB-C az kifele is tud-e közvetíteni gyors töltést. Tehát én most ezen akartam meg a zenébe, amit így elgondolkoztam hirtelennyire. Hát a magyar felírás az van rajta, csak itt le van takarva. Oké, akkor ahogy mutassa itt a dobozon a kép, kettő ilyen USB kimenet van, ez a Q-port, vagy hogy szokták mondani. Oké, az kétszer igen van, és akkor hát 2 van rajta, azt itt nem írta, hogy mennyi amper jön ki belőle, de én szerintem 2 amper az biztos, hogy kijön bele, az meg szerintem így elég. A gyors töltést szerintem ez lehet, hogy nem tudja támogatni. De mindegy, mondjuk nekem nem is az a lényeg, hanem az, hogy fel tudja osztani, én leteszem, azt akkor tölti, tehát avval én úgy különösebben nem problémázok. Persze jó a gyors töltés. Oké, és akkor itt a doboznak itt a hátulján mutassa, hogy lehet vele telefont tölteni, tehát értelemszerűen. És akkor 1000 mAh-os ez a Powerbank. Erre nincs is nagyon más erre ráírva itt a végsősorban. Akkor én így dobozt megmutatom azért egy kicsit, így körbe. Majd csinálok ilyen kis vágóképeket is, hogyha valami fontosabb kell, de hát így néz ki, hát most ezen. Lehetne sok mindent elmondani, de hát ez egy Powerbank, akkor hogy nézem, mondjuk. Oké, és akkor így van benne a dobozkában, egy ilyen nagyon fajn kis praktikus kis műanyag doboz van hozzá, vagy a tető. Hát így méretre elég szép nagy, ahogy elnézem. Tehát itt ekkora. Tehát elég, hogy mondjam, tehát jónak tűnik így a fogásra, meg minden. Hát itt vannak már azért bővebb adatok, hogyha én ezt így különböztem kukucskálni, és meg is próbálom, vagy el is próbálom mondani. Az van, hogy input, tehát amit mondtam is, ez az USB mini, meg az USB C, az 2,5
Jó, akkor folytatom tovább. Szóval milyen... Ennek van ilyen kellemes ilyen gyárszaga van, nem tudom. Szóval ez a input része az 5 volt és 2 amper. Ez mikro USB és mikro vagy USB-C. A kimenet az meg 2 amper és 5 volt és 2 A. Mi az a EACH? Akkor az lenne a gyors töltés? Hát, nem tudom, mennyi látszódik a kamerában. Oké, akkor még egyszer ezt a Q-pót, vagy a kimenetet mondom én. Az 5 volt, 2 amper, 5 volt, és akkor úgy van, hogy 2A, EACH. Nem tudom, mit jelent az. Hát ezen más adat nincsen. Tehát lényegében itt néz ki, így néz ki. Tehát ott van a 2 kimenet, USB kimenet, akkor ott van a C, és akkor ott lejjebb meg a micro USB, vagy feljebb ott a kamerában, nem tudom, tehát itten van a micro USB, ott meg a C, USB-C. Akkor az oldalán van egy ilyen kis kapcsoló. Hát folyamatosan nyomjuk, akkor bekapcsolódik, és akkor ebbe 2 egység volt benne. Tehát lényegében ennyi, és akkor aha, valami 10 milliampere, vagy mit jelenthet az? Itten van rajta. Maximum 10 milliamperrel fog tölteni? Hát ezt így nagyon nem tudom, de lényegtelen is. Ezt majd így szépen elmondom, hogy majd egy következő videóban, hogy mi hogy van. Tehát itt mit adtak még? Oké, a zsinórzat. Mit adtak? Hát a zsinórzattal sajnos, ahogy látom, csak egy micro USB-t adtak. Hát gondolom a C-t azt meg majd venni kell. Hogy szugerál? Jó, masszív. Így még látszik rajta, vagy érződik rajta, hogy új. Akkor így. Hát nem tudom. Szerintem azért bele passzintom, hogy mennyire stabil ez a töltő rész itten. Hát én nagyon... Aha, hogy van ez? Nagy, azt mondja valami, de. Oké, hát nagyon szépen új volt is akkor az ottan. Tehát úgy, és akkor gondolom USB-C-t azt meg valaki veszi, tehát az meg vesz hozzá. Tehát az sajnos nem volt benne. Tehát egy micro USB kábellel lehet kapni. Hát nagyjából így reklámot én nem akarok mondani, de nagy vásárlóközpontban meg lehet ezeket venni. Tehát láttam már több helyszínen is ezt a márkát. Úgyhogy a nagy bevásárlóközpontokban meg lehet vásárolni. Én rendeltem, tehát ide jött rendesen, tehát lényegében ennek a videónak is az volt a lényege, hogy az van a dobozban, aminek, hogy benne kell, hogy legyen, amit általában szoktam is így mondani. Tehát ebben az van, és akkor ennyi. Tehát köszönöm szépen a figyelmet. Ez volt egy ilyen powerbank bemutató. Én napellemről használom, ahogy mondtam, és hát remélem, hogy jó fog működni, mert szükség van rá. És akkor köszönöm szépen a figyelmet, hogy megnézted a videót. Legyen szép napod. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, kommentelj, szólj hozzá, mondd el a véleményedet erről a powerbankról, hogy látod, mit látol róla, vagy akármit. Tehát én ennyit tudtam mutatni róla, amennyit én mutattam. És akkor, hát ahogy mondtam is, tehát itt mindig a végénél, hogy hát lehet nyugodtan kommentálni,
feliratkozni a csatornára, lájkolni, akkor a véleményeket elmondani, hát persze korrekt módon, vagy korrekt módon. Úgyhogy ennyi volt ez most. Köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napod! Hát itten meg az látható, lényegében már szét vannak itt pakolva, vagy szét van pakolva itt a termék, tehát akkor itt a powerbank lényegében, hát itt látszódik, hogy ez a márkája, rá van írva, el lehet olvasni. Itten ez a 10 mA, ez nem tudom, hogy mit akar, hogy annyival lehet tölteni. Hát a műanyagja az így elég jó, tehát itt a adatok. Oké, és akkor hát így néz ki, tehát korrekt, itt az oldalán van egy ilyen kapcsoló, mindjárt ezt mutatom is végső sorban, tehát itt a oldalán van egy ilyen kapcsoló, nem tudom, így, oké, és akkor itt van a 2 kimenet, és akkor itten középen van a USB-C, itten, és akkor ott meg a felőrő a tetejébe a micro USB része. Oké, akkor a doboz az körülbelül az így néz ki, tehát ott is rá van írva az adat, így, ott rá van rajzolva a powerbank, itten a különböző nyelven van ráírva a cucc, akkor az eleje az így néz ki a doboznak, tehát így, az oldala az meg így néz ki, tehát oké, és akkor adnak hozzá egy ilyen micro USB kábelt, USB-C kábelt, azt nem kaptam hozzá. Oké, a doboz az egy ilyen dobozba foglal helyet, ez a powerbank, vagy helyezkedik el, vagy teszik bele. Tehát így van benne, és akkor itt van a csomag, egy visszacsomagoló videó, így, és akkor itt van a teteje rajta, és akkor ez megy bele a dobozba. A doboz meg egy, ahogy mutattam is az elejébe, vagy a videónak a valamelyik részén, az egy ilyen kis mágneses doboz. És hát igen, itt kellett volna, itt rá van írva a adatokat belőlük, nem tudom mennyi látszódik így a kamerában, próbálom oda, tehát így. Igen, és akkor itt már el is lehet itt lényegében USB-C, USB port, itt nem írja az amperokat, de viszont ottan igen. Tehát, hopsz, hogy fordítsam én ezt? De szóval így valahogy látszódik, tehát így van. Ennyi, tehát remélem, hogy jól működik. És akkor ennyi volt ez a powerbankos dolog itt a műhelyembe. Úgyhogy további szép napot, köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napod. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, kommentelj, szólj hozzá, mondd el a véleményedet erről a powerbankról, meg úgy általában mindenről, amit látod itt a videókban, meg nézzél szét a többi videók között is. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet.